Köszöntöm a Fotóalbum mai műsorának nézőit, vendégem Pálinkás Csaba, és nagyon sok kép van itt nála, mint ahogy ez általában azoknál lenni szokott, akik a Fotóalbum vendégei. Mennyire volt nehéz vagy könnyű kiválogatni azokat a képeket, amelyeket elhoztál ide ma este? Hát könnyű volt, mert voltam fél órám körülbelül. Én rádióban szolgálatot adtam, hogy te ismersz annyira minden úgyesekbe. Hát megpróbáltam úgy összeadni a képeket, hogy talán valami más tudjak mutatni, mint más. Tehát nem a legszebbik oldalamat szerettem volna itt elsősorban megmutatni a nézőknek, hanem olyan képeket hoztam, ami nekem vagy nagyon kedves, vagy olyan fordulópont volt az életemben, amiért talán érdekes lehet majd másnak is. Itt talán az első kép már kint is, azt hiszem, nem tudom, hogy mi a szokás nálatok, hogy a képpel kezdtek, ugye? Képpel. Így van, már kép van. Úgy van? Méghozzá egy mondjuk ki, hogy bicikli. Bicikli. Kerékpár, kérlek szépen, ez egy jó modú. Apukának a kerékpárja kicsit lecsúszott élettel, hiszen lehet látni, az ülés fölfele mutat, de átvia lefele csúszik. Itt a hátsó keréknél vagyok. Én így születtem, nem is voltam polyás. Rögtön ilyen három kilóra. De miért pont a hátsó kerék akkor? Ez a meghajtás, kérdezik, a meghajtás. Az eleje kormány nem politizáltam, átvia a meghajtás. Tehát, tehát a hajtás fontos volt számomra. Ügyesen próbálom beledugni a szelepbe a régi fél pumpas lagját. Tehát valahol itt kezdődött a szerelem a biciklivel, a kerékpár. Nagyon sok gyerekkori képet hoztál még. Igen, nem véletlenül. Te szexuális gyerek vagy egyébként? Hogyne, szexuálisan születtem. Sajnos az a helyzet, hogy kétszer is váltak szüleim. Tehát nem mondhatnám, hogy végig boldog és felhőtlen volt a gyerekkor. De azért az látszik, hogy egy kis őszinte meghitt kis gyerek voltam. Ez dombor egyébként. Picit fénylik a fotó. Ezt a domboriban nyaralóknak és akik mint telekkel rendelkeznek, azoknak ez érdekes lehet. Ez dombori móló őskor, ez a kétszoros deszkából összevert kis móló részlet. Itt épp azt hiszem a dugót keresem, le akarom engedni a vizet. Tehát meg kell próbáltad a helyzetet megoldani, ugye ez rád jellemző azóta is. Így van, így van. Megyünk tovább a fotókban. Itt egy tipikus gyerekkori kép, ugye egy kis fiú, gondolom Húsvét környékén öntöző kanál. Egyébként valóban Húsvét környékén volt. Nagyon szeretem a növényeket mai napig, bár a másfél szabás lakás nem igazán alkalmas arra, mondjuk káposztaföldet tudjak beképzelni a lakásba. Nagyon szeretek gazdálkodni, vagyis ma már nem annyira, mert a rádió annyira elvitte az eszemet, és teljesen belevek esve, hogy már ezekből a dolgokból kinőttem. Feleségem, mert ilyen kapirkáltunk szorgalmasan. De egyébként tényleg közel hozzád a dolog? Inkább a virág, tehát a virág a zöld, tehát én az angol kertek szerelmese vagyok. Hát egyszer, ha tudnék ilyesmit művelni, akkor boldog lennék. Ezt most nem csak azért mondod, hogy a szebbik oldalat mutasd, én meghalok a szép virágokért és a zöldért. És érdekes mondom, hogy jön a nőknapja, akkor én rosszul vagyok, hogy kell vennem virágot, mert mindig azt szoktam mondani, és egy kicsit népszerűtlen leszek, hogy a nőknapja sajnos csak arra jó, hogy a szeretet mellett, és az ismerés mellett, az igen drága virágokat megvegyük, tehát én már leszélesebben kitalálik valami olyat, ami örökös, és nem kellene levágni a virágot. Igen, tehát azt szoktam mondani, hogy sajnálom. Igen, és a megdöbbenés az bennem, és szerintem most téged is meg fogod döbbenteni, hogy általában hölgyek viszik ezt az üzletet. Azon a napon is. Tehát nekem ez olyan furcsa. Nem akarsz semmit mondani most ezzel. Ugyan, de hogy nem. Csak nem. Menjünk tovább a fotóval. Na, hát azt kérdez szépen, a Nike és az Adidas kezdő korszakát jelenti, ez a kis... Igen, egy igazi állítható maszkó. Igen, most annak, aki nem tudja, mi ez a maszkó, ez az állítható maszkó. Hát ez az a maszkó, mert belebújik a gyerek már egy évesen, és 6 évesen még mindig jó. Néhány mosás után főleg, ezt lehet látni. Talán torokgyulladásom is van, mert van kötve a torkom. Miért egy jellemző volt, tehát gyerekkorodban sokszor fájt a torkom? Igen, mindig. Emlékszem, hogy ilyen villogó géppisztolyt akart venni apukám. Egészen 6 éves, 7 éves koromig, ilyen elembes, ilyen bádog géppisztolyt. Megkapott film, hogy a kivezi gondoládat. És hát elmondom, hogy különböző akciókon vettem részt, de majdre sikertelenül. És van mandulád mai nap? Mai napig, két tekeret. Akkor ezek szerint nem kaptad meg a géppisztolyt sose. Sose. Ez nem jött össze. De sajnos komoly gondok voltak. Megyünk tovább a fotókban közben, én itt csereberélem. Még mindig idősödök most már lassan. De még maradunk a gyerekkornál, hiszen itt fontos képek vannak. Igen, hát itt a földmérő szerepét tölteném be. Azt hittem, hogy valami irányító eszköz, vagy egy mostor, vagy valami ilyesmi. Minden kerti munkában kezdődik, fel kell mérni, hogy hány volt föld rendelkezésre áll, a szegfő telepítése, stb. És itt próbálom berajzolni szerintem a körvonalait a tereknek, aminek folytatása a további gazdálkodás, ez a legélesebb képek egyike. Igen, itt most rá
helyezem a másik fotóra. Elnézést a kedves, hogyha néha kifejezést használok, mert Gáborral mi régóta ismerik egymást, és hát egyáltalán nem tudunk beszélgetni. Néhány órát, amikor találkozunk az utcán. Így jó, oké. No, hát szóval itt mi történik ezen? Elmondom. Teljes kanna, ez kislány. Ez első csajom volt, kérlek szépen. Retten, az első csaj. Nagy szerelem volt, elindultunk a kannával. A kannával trükköztél egyébként? Nem. A lány trükközött a kannával. Ki voltál lőve? A következő történet, elindultunk Tejér. Hát ott a faluhelyen nyaraltunk, és a falon a tejet adják ingyen. Tudják, hogy itt a Kovácsnak a gyereke vagy unokája vagy, és megkapod a tejet, aztán majd egy hét múlva fizet mindenki. Elindultunk a Menyecskével, kérlek szépen Tejér. Mire a homokon felítottam már a tejet visszafele, mielőtt még megkínáltam valamit a családot. És hát próbáltam visszaadni a tejet, de hát nem hogy, hogy elnézem ott a homokkal együtt. De ő nagyon szakértesz a képen, szóval azért az hogyne, látszik, hogy ott... Ott már rögtön kirendelt szakértő. Töröltél a lányjal. Úgy van. Hát nézzük tovább akkor a fotókat, én közben nyúkálok. Most egy olyat mutatok, amit szerintem, ha szereti valaki a képeket, visítani fog, komolyan mondom mindenki. Igen. Ez Miskolc, egy... 1967-77? Villamos 66-67. Villamos bérlet. 66-67, egy bérlet és a fotóval együtt. Mit csináltad a Miskolcon? Hát elvettek a szülem, és hát anyukámmal éltem akkor éppen. Tehát, hogy igazságos legyek, 12 helyen jártam ki, 8 általános, ami azt jelenti, hogy... Hányat mondtál? 12 helyen, ha jól emlékszem, igen. Egy év anyukám, egy év apukám, de ott is volt költözés, 2-3, meg itt is Szexádon, tehát bonyodalmas volt az élet. Ez egy nagyon kedves kép egyébként, szerintem, és sokak szerint, én lelkileg, ha lehet még egy pillanatra megkapni a képet, lelkileg ma is ilyen vagyok. Ezt olyan komolyan mondom, belül alapvetően. Ez a kisgyerek, ez tükröződik vissza benned? Igen. Aki ismer, az mindenki azt mondja, hogy hát ez vagyok még ma is, valójában felnőttként. Mire emlékszel vissza ebből az időből, most azon kívül, hogy elmondom, mire. Sok iskolába jártál? Arra, hogy egy forint felszálltunk a villamosra, és egész nap mentünk anyámmal, és ez volt a város, ez volt a kikapcsolódás, mert mozira se volt pénzünk. És köröztünk a villamosra, és néztük a szép épületeket, így aztán az építészet is egyébként nagyon előkelő van a hobbik között. Ez volt az összes passziónk, erre adott lehetőséget az akkori rendszer és a családi állapot. Nagyon szegények voltunk, meg kell mondjam, és büszke vagyok a Miskolc évekre, mert egy tipikusan József Attilás környezetben laktunk. Úgy jelenti, hogy vasgyár. Annyira megalázó volt az utcán, ami neve sem volt. Bár azt veszik, hogy a mai Amerikában számozott utcák vannak, hát szerintem Magyarországon ott először Miskolcon volt ilyen számozott utca, mi a 7 utcában laktunk. És itt olyan házakat kell elképzelni, hogy 4 család lakott benne, hosszú ház, mindig a kúrják, vagy pajták, nem tudom, milyen szó használották kérem, tehát ilyen gazdasági épület szerű kell elképzelni, szoba, konyha, labor, hát ez volt a milyen. Azért szükség vagy, illetve szolgálat. Igen, és én akkor úgy éreztem, hogy már ott azért úgy fontolra vettem azt, hogy ez nem az én életem. És ez mit erősített benne? Nem mondom itt, azt, hogy nekem fel kell emelkednem. Tehát láttam, hogy semmi esély, hogy hiába volt értelmiségi anyám, apám, és tényleg nem is értem most, hogy miért váltak el, mert tulajdonképpen nem ittak, nem dványoztak, nem, egy hangos szót nem hallottam, valahogy nem jött ki a dolog. Mindeket értelmiségi volt, tanult volt, abban az időben nagy szám volt, zenét, érettségét, felsőfokú végzettséggel rendelkező volt apám is, mégis így adta ki az élet. Nagyon szegények voltak, és úgy éreztem, hogy nekem fel kell emelkednem, és akkor kezdett megfogalmazódni bennem az, hogy nekem nem mehetek el focizni, meg a többi, hanem más kell valamit csinálni, hogy ki kell találni valamit. Nem tudtam még, hogy mit. És gondolkodtál az gyerekként? Gondolkodtam. Mindig barkácsoltam, faladtam, furtam, ami később aztán ugye később voltam, elég ezermester lettem. De még ott csak körvonalban éreztem azt, hogy nekem ez így nem, tovább nem jó. Én itt közben cserélem a fotót, hiszen újabb képhez érkeztem. Itt visszajöttem apukámhoz, szintén a kötelező egy évet töltöttem Szexádon. Évenként itt cserébe? Igen, évenként. Jó, hiszem, talán lehet, hogy egyszer úgy kérdeztem volt, hogy... Kérdeztem, hogy sok barátod lett aztán, vagy milyen típusú gyerek voltál? Hát még barátom nekem mindig nagyon csak néhány volt. Ma is nagyon adok erre, hogy nagyon sok barátom ne legyen, csak nagyon néhány, aki mély barát. Egyébként alapvetően mindenkivel jobb vagyok, hát ismersz te, és tényleg mindenkivel jobban vagyok, nem tudom, hogy van a haragosom, lehet, hogy van, biztos, de biztos. Így nem tudok nagyon erről. Próbálok vidáman jobb lenni mindenkivel korrekt lenni, nincsenek így gondjaim. Ott, mint gyerek, inkább arra emlékszem, hogy vagy nagyon csendes voltam, vagy ha jó kedvem volt, ami attól függ, hogy éppen sokszor, amikor komolyan mondom, hogy éppen jó erőségelink voltál, vagy pedig gyönge, annyira csóró voltam. Milyen gyerek voltam? Most megnézzük ezt a fotót, ami egy kerékpárral vagy. De mondhatjuk úgy is, hogy bicikli. Jobban, igen, itt azért jobb anyagi állapotok. Apukám mellett, tehát mindig jobb anyagi állapotok voltak. Ez valahogy Szexárd környékén készült? Hogyne, ez a Gemeci töltésen van. Kérem szépen, és itt már lehet látni, hogy azért
tulajdonképpen Siheder forma. Igen. Kezdtél nőni. Itt azért már elég jól bringáztam, de hát semmi köze nem volt a sporthoz a dolognak. A nyilvánvalóan ez a biciklet nem az sugallja, hogy itt valaki sportolhatott is volna. Ez a... Nem. Tehát ez nem az a fajta, ami aztán később... Ami igen, hogyne. Itt azért tehát jobb feltételek mellett éltem apukám mellett, mondom mellett, rendőrtiszt volt, és azért ez államilag egy elismert foglalkozásnak számított, normális tisztes fizetéssel. Ebből nem már kellett egy feles kerékpára is. Kérdezni, hogy hol szerettél jobban lenni? Hát nem illik megkérdezni, de neked elmondom, meg a kedves nézőknek. Igazából nem tudtam saját dönteni. Tehát komolyan úgy voltam, hogy egyik évben, mondjuk a Miskolcon... Nem csak a szülőkre gondoltam itt, hanem úgy összesít, tehát a helyet, tehát hogy szexuálisan Miskolcon. Tehát Miskolcon az a szegény környezet nagyon meghitt volt, nagyon becsületes emberek voltak. Tehát ilyet nem találtam szexuálisan. Az a munkás osztály, ami körbevett, ott nagyon nagy becsülete volt az ember. Igen, nagyon-nagyon meghitt társaság volt. Itt viszont egész más, itt a kvalifikáltabb emberek jönnek tovább, nem egyébben, mint Miskolcon, tehát más volt. Uh-huh. De egyébként mit szülőnél, tehát most erre gondoltam, nem tudtam eldönteni soha. Én azért volt az egyszerű. Nem azt kértem, hogy abba döntsél most, vagy illetve most mondom, nem. Hogy az mi szerintem volt. Szerintem nagyon rekordolok a szüleim egyébként, mert miattam, ugyan hiszem 9 évig ment a válasz, nem tudták eldönteni, hol legyek. Bíróságilag, tehát valami iszonyatos maratoni ügy volt ebből. Mindenki imádott, én meg aztán így tettem igazságot, hogy mentem, ahova csak tudtam. Itt egy újabb fotó. Gondolom, ez egy iskolás, általános iskolás fotó, valahol ott az általános iskola vége felé. Igen, itt azt hitték, hogy jövőm lesz, tehát szép lesz, tehát nem illet aztán a vége. Minden gyúrbabába úgy indul, mert szép lesz, de... Most ahogy ránézel erre a fotóra, igen? Mit teszed be? Erről? Uh-huh. Megmondom én. 1968 műanyagink 120 forint volt, még áfa nélkül. Uh-huh. Azon kívül semmi. Mert... És jó bele lehetett izzadni, ugye? Ezeknek az volt a jellemzők. Hát ezek még lottosban rangáltunk akkor. Tehát ez igazából valami fényes ünneplő volt, valamelyik rokont örököltem, gondolom, beleugrottam, és még a borgola fotós. Bocsánat, közben itt semmi a fotóért. Na, ez már az első éles. Igen, itt már egy olyan kerékpár, ami azt mondhatjuk úgy, hogy hosszú időre meghatározta az életedet. Az a fajta kerékpár. Ez egy bolti. Valaki? Igen, most igen, ez a kerékpár. Elmondom, ez egy bolti kerékpár, ez más által levetett kerékpár volt, darabokból lett összerakva az első kerékpár. De itt már versenyeztél? Hogyne, itt már egy ilyen fél éves tehát versenyző. Tehát ez nem hobbiból öltöztél így be, hanem itt már... Egy fél éves kerékpár. Miért választottad a kerékpárt egyébként? Tehát ez azt jelentette, amire az előbb utaltál, hogy neked valamit kell csinálni? Tehát igen. Igen. Most rossz szó lehet, hogy önkifejezést kell, tehát valamivel föl kell törni. Így van, nem volt fényes a tanulmányom abban az időben, tehát mondjuk az erősen indokolt volt, hogy tényleg miért. És úgy éreztem, valamivel ki kell törni, és hát nyilván egy fiatal gyereknek több ereje van, mint eszel. Most így egyenesen fogalmazva, és tényleg én ezt így is látom, így is gondolom. Van egy másik éppen, ami kísérőként hozzá kellene tenni, ráfér a kettő szerintem. Igen, egy kicsit. Halász Lacival vagyok, osztálytársam volt. Megpróbálom mellé tenni. Így van. Tehát összefügg a kettő végül is. Egyáltalán hogy kerültél aztán a kerékpárral kapcsolatba? Hát ami végül is szexuálhoz kötött. Úgy, hogyha lehet látni a képet, a Halász Laci osztálytársam volt, és volt ilyen osztályfőnök velem, hogy ki mit tud. Egyik harmadikázott, a másik mint a lutbamot fújt, a harmadik énekelt, szolmizált. És Laci mondja, hogy hát ő egy bajnokságon második lett, és úgy irigykedve néztem föl rá, mint gyerek. Tehát nem rossz értelemben, és soha nem voltam irigy egyébként. Csak úgy, hogy jó értelemben, de jó lenne. És elgondolkodtam, hogy minden nap kimegyek a szőlő apukának, volt egy-két kiskutya, meg ezzel meg kellett eltetni, ez volt a feladat. És volt egy ilyen kerékpárom, ami ott van, aztán megkaptam. Később ilyen rugós nyerek közleti blokk lobogott az ülés alatt, dinamo, macska szemtud a sarkotáska 100 forint. Szóval ez egy ilyen kezdőkészlet volt. Aztán, hogy ebben kezdje, és emlékszem, hogy beálltam egyszer egy faros busz mögé, ami egyáltalán nem kormolt, jól be volt állítva. És hát mögöttem melegedve elkezdtem a 50-es tempóval haladni, és én megdöbbentem, hogy ez nekem végül is így megy. És akkor kértünk a Deltához, hát ott mellé zuhantam egy fékezés alkalmával a busz mellé, és bekapogtam a buszsofőrt, megkérdeztem, hogy balra megy, vagy jobbra, mert akkor meghalok, hogyha balra, menjen inkább Tolnára. És akkor döbbentem, hogy végül is nekem ez egész jó menne. Elkezdtem bringázni, és pillanatok alatt magyarbajnok lettem. Uh-huh. Ez annak is köszönhető, hogy tehát van egy akaraterőd, ami hajtott téged, és van egy kerékpárra szerencsés alkatod? Hát én azt mondom, hogy mindegyik, és ebben van még egy kis örökség is, alapvetően magyar szívű, lelkű gyerek vagyok, németes a gondolkodásom, amit a nagymamától, aki sváb volt, attól örököltem. Uh-huh. Önálló volt egy szigorú akarat, és én azt hiszem, hogy miután
minden nyáron kötelező módon nekem bölcsként kellett nyaralnom, és nagyon szigorú volt a nagyom. Mondhatnám azt, hogy úgy emlékeztünk, hogy nagy gangster volt, 7 gyereket, főnevet, és hát aztán szabályok ott megvoltak konkrétan. Én ott olyan rendet tanultam, hogy ezt átültetve, ezt nagyon komolyan mondom, 70%-ban ezt átültetve, ennek köszönhetem az életem sikerének egy komoly részét. Tehát ő megmondta, hogy egy sort meg kell kapálni, mint gyereknek, emlékszem rá, harmadszor csináltam, ha jól, mert ennek meg kell lenni, utána lehettem játszani. Most itt ez a fotó, ez valahol olyan nagyobb tizenéves korodban készült. Igen, ez a Shedlock kor, mondták, hogy a Beatles-féle frizura az a menő, én meg fölkaptam a Greta Garbót magamra, tudod, és nyaki begombolva, szintén a borgulánál megjelentem kötelező érvénnyel. Talán lehet, hogy szemigazom elbe kellett, vagy valami ilyesmi. Hogy... Hosszú haj, ez a haj szerkezet, ez hozzátartozott? Hogyne, ez egy hullám, abban volt a kiemelt díjazás a fodrásznál. Kérted ezt? Hogyne. Komolyan? Hogy akkor is egy vékony szálló, tehát hajszálló gyerek volt, emlékszem rá, alig tudtak megnyírni valamit. Mindig azt mondtam, hogy sokkolom szállanként hosszába, és akkor mondta, hogy sok lesz a sebiká. Tehát már tudta a kötelező szövegeimet, meg akkor is megvoltak már gyártott szövegek. Ez egy nagyon nagy fotó. Igen, megyünk tovább a fotóba. Ez érdekes, mert... azt hiszem, olyan sokak, meg olyan sokat mond. Ez egy komplet szexuális Spartacus, ez azért nagy szám, mert nem sok ilyen fotó van szerintem már emlékbe se. Megpróbálom beállítani a kamerának. Talán sikerül. Jó. No, hát ez a régi legenda, szexuális Spartacus, kezdők is csapata. Ha mindenki tündér, rajtunk a 350 forintos bőnyag, mackó alsó felső, ez már csíkkal oldalt, ez megérte Konrád, hogyha van egy címet elnyeri a csapat, 30 km-es csapat volt időfutam, akkor a gárda a csíkos oldalú pulóvert, most is melegített kap, se tudod, a mackó után ez a fajta óriási sport, hogy a két fehécsik oldal rohan, de majdnem Adidas egyen volt csak alatta, ez nagyon komoly. Én a szélén voltam már, akkor ugye nem bírtam a rossz légkört, itt friss levegőt szítottam a szélén, vagy pernem kelleti gyerek voltam, nem tudom én, de ez jutott nekem. Innen indult a dolog igazából komolyabban. Tehát ekkor ez már... valahol Szexádon van? Vagy hogyne, hát? Szexádon. Ja igen, fönn van. Ez fenn van a Szent Hánosságon, úgy van, Béla téren. És hát sok olyan versenyzőt is látok rajta, akit már lassan elfelejtettem, megmondom őszintén. Igen. No, ez egy... Most az a verseny, ez a kerékpár versenyző időszak. Mondtad, hogy szóval, tulajdonképpen könnyen jöttek a sikerek ebben a dolgokban. Hát nem ingyen, de könnyen. Tehát magyar nem így volt, hogy hip-hop, ugye országos bajnok lettél. Hát így van, tehát azért nem ingyen. Hát nem miben voltál te jó ebben a kerékpározásban? Tehát mi az, mi feküdt neked ebben? Ha nem mondom az első sikeremet, akkor fogod, hogy mi az ilyen alkatom. Egyébként alapvetően sprinter voltam, tehát mint a nagy a népszavával ilyen nagy a seggem, nehezen hurcoltam fel a hegyre, de úgy is lehetett volna nagy a fenekem, ez intelligensebb lett volna. Inkább sprinter szerep jutott nekem. Általában a 100 méteres futóknál is így van, akinek nagyobb a hátsó szerkezet, izomzat, azok inkább 100 méter futnak. Tehát jó az megindulás, így van, nagy a megindulás. Ezért aztán ugye az a pálya. Igen. De országúton ugyanannyi, tehát nem volt különbség, ugyanannyi nyertem országúton, hála Istennek. Tulajdonképpen az első, amit mondtam, az első győzelmem azért érdekes, mert hallgatók, ugye a rádió. Igen, ezt lehet látni is. Ha nézők, ezen most még egyszer képet kaphatom? Igen. Na ez azért fontos, hogy ez egy fejvári verseny. Emlékszem rá, szomorú volt, amit egy srác előttem van, lehet látni a képen, azon postás, a srác valami táviratot vitt ki, vagy valami még ott előrengettem, de a következő képen már nem, mert ott már előtte vagyok, és akkor volt az, hogy díjazták is a befutót. Ja, igen, ez már ez jellemző volt rám általában egyébként tényleg, hogy mindig a végén szoktam kibújni utolsó körben, így van. Akkor robbantottál? Igen. Tehát én soha nem feltűnősködtem. Mondhatom azt, hogy meglehetősen szerényen. Elég soká derült ki azt, hogy én itt meglepetés lettek a felnőtt nemzetközi mezőnek is, mert mindig úgy nézték is csóri, cucca, vidéki gyerek. Nem derült ki az, hogy én valamit is tudok, és bizony eredem nemzetközi versenyeken is, hát megleptem őket rendesen. Tulajdonképpen elcipeltek a célig, mert nem számoltak velem, hogy kisgyerek örüljönnek, hogy egyáltalán eljutott a célig. És amikor úgy mindenki kisprintelte magát, és volt vissza 5-8 méter, akkor még kibújtam nekik, és
aztán elég hamar kiosztottam az igazságot. Tehát fél év alatt már ezt a poént eljátszottam, úgyhogy már sajnos nekem is be kellett állnom. Hogy ne, be kellett állnom a sorba, és küzdenem kellett, vezetnem kellett, nem lett egy csomó. Utána másképp kerékpározni, amikor az ember kiismerik. Hogy bizony, hogy címbala itt a sorba helyet lehet nyomni, aha, ha győzni akarsz, akkor vezetni is kell menet közben. Egyébként én nem szoktam. Tudtam, leloktam őket, hogy tudtam, hogy hát, én gyerek. Nyilván. Ez később változott, nézni a fotót. Én ezt a fotót, amit most ide készítek, megpróbálom beállítani, mert ez egy olyan fotó, amit én már elég sok albumban, évkönyvben láttam. Szóval ez a Pálinkás Csabáról készült fotók közül egy olyan jellegzetes kép. Ez itt készült Szexádon, gondolom a körverseny után. Ez a Gemenc után. Hát ennek annyi plusz története van, hogy én régen ott megjöttem edzésről minden este fél hét körül. Itt teljesen kifutva. Igen, akkor nekem minden edzés után ezeket a gyerekeket kellett vinnem. Tehát én fél 9-9 előtt még nem tudtam hazamenni, mert ezeket fel kellett tenni a vázra, vinni egy kört a Borsinszkin a kölcsein, elmondani, hogy mit csináltam tegnap, hogy nyertem, stb. És akkor letettem. Rajongóid voltak, mondhatjuk? Hát így? Az egész lakótel a gyerekét kellett vinni a vázon, tehát az én bringámat onnan lehetett felismerni, hogy ki volt fényesedve a felső, cső el volt kopva a festéket. Nagyon komolyan mondom, de hát lelkes rajongók voltak tűnni, és nem bírtam olyat mondani egynek se. Tehát valaki még fél tízkor már szúnyogot csapkodtam a vállamon, hogy még vigy engem is, akkor fölüttem és vittem. Lett közülük valaki versenyző? Nem. Én nem beszélek már senkit. Soha semmire. Vagy jön, vagy nem. Én úgy érzem, hogy ráhatni nem szabad senkire olyan módon, hogy aztán... Szóval itt a képen is látszik, és ahogy beszéltünk is róla, egy nagyon népszerű valaki voltál, egy nagyon népszerű sportoló voltál itt a városban, és az országban is, hiszen az országos versenyek mellett ugye a válogatottság is kijutott neked. Hát tulajdonképpen... Olimpia is kijutott. Ami legbüszkébb vagyok, talán minden eredményemnél büszkébb vagyok erre, azt hiszem, hogy... Itt ugye úgy kezdődik minden sportág nagy úttörő. Ez egy ilyen egyéves kísérletezés, abból lesz egy elsőéves serdülő, és mi elsőéves serdülőkomba bekerültem a felnőtt válogatottba végül is. Tehát ez nekem a legnagyobb dolog, azt hiszem. Itt közben még a versenyzői és ekkor volt azt, amit aztán nem mondtam el végül is, hogy négy régebben volt életem első bajnoksága, ahol azt mondta az edzőm Schneider Konrád, hogy te kell fejezni a versenyt, ennyi az egész elvárása, sose felejtem el, 150-200 induló volt, és hát az a bring, amit lehetett látni, az a tarkabarka pollós képen, az egy olyan rossz minőségű bringa volt, úgy kell elképzelnetek, hogy egy vázat lakasztottak a szögről, találtak egy hátsó kereket, kerestek hozzá egy nyúlott láncot, rátettek egy használt fogaskereket, és baj volt, hogy nem tudok elindulni, mert nincs első kerék. Aha. És innentől kezdve megdöbbent lesz a poén. Egyetlen egy hátsó kerék volt, még fenn a szögön, amire kerestek egy széles dundungumit, szétfeszítettük hárman a villát, beletettük a hátsó kereket az első villába, de már nem volt arra az egyesületnek pénzzel vegyen rassin lehúzott, ugye, amire a fogaskerekeket lehet menni. Úgy indultam a bajnokságon, hogy amikor meglátta a mezőn, a magyar bajnoki mezőn, hogy nekem elől a hátsó kerekem van, és rajta van egy ötös fogaskerék, vihogtak, tehát úgy volt, a könnyem csorgott a szégyentől, én ezért nyertem a bajnokságot. Lehet, hogy elnevették a többiek, nem? De mondom, kinevettek, volt, aki nem kapott levegőt, komolyan mondom. Hogy arra gondoltak, hogy újítás van ott nálad valami. Ez volt az Audi Quattronnak ugye az előszele, az összkerékhajtás. Azt kellett volna, hogy láncot szerelni előre is. Az lett volna valami. És hát emlékszem, hogy én szégyenemben nyertem. Tehát megdöbbenés volt az egész országnak, mert akkor beloszoltam, és úgyis maradt minden. Tehát elborult? Igen, első kör, és teljes erőből beletett írni az eredményt az első körbe. Te ma a kerékpárversenyeket, hát itt a világversenyeket, itt a profikat nézi az ember, és elég sok botrány övezi. Igen, minden sportos sanos. Itt most arra gondolok, hogy több csapatot kizártak, tudod, a tavalyi évben is a Cox miatt. Igen. Ez abban az időben is jellemző volt, vajon? Hogyne. Én büszke vagyok egyébként, hogy a 10 év alatt, míg kijártam nemzetközi versenyekre, körülöttem, hogy nagyon sokan megbuktak. Uh-huh. Én voltam egyetlen, végülis nem volt miért. Tehát én tényleg kimerem bátran mondani, azért is hagytam abban, mert úgy éreztem, hogy én már doping nélkül nem tudok plusz teljesítményt letenni. És én azért hagytam abban alapvetően a sportot. 10 év után úgy éreztem, hogy olyat kell vállalnom, amitől már meg lehet halni. Uh-huh. És ez sajnos bejött, mert akik aztán azok a világbajnokok, akiket nekem azért sikerült nagyon könnyedén megvennem éveken keresztül, sajnos nem világbajnokságom, azért ezek közül jó páran meghaltak, és emiatt. Tehát konkrétan tudom, hogy emiatt. Tehát nem veszélytelen a sport. Ma már olyan szereket használnak állítólag, ami nem annyira káros.
a szervezetre specifikusabb inkább a sportra. Régen az volt a divat állítólag, hogy olyanokat szedtek, aminek megdöbbentő ereje volt hatása egy betegségre, és a mellékhatását lehetett felhasználni. Robbantott egy ilyen energia. Igen. Bombát sportra. A szervezetben, igen, valami ilyesmi, igen, lehetett. Hát én nem nyúltam ezekhez, én tényleg büszke vagyok nagyon. Mire emlékszel viszont a legszívesebben ebből az időszakból egyébként? Arra, hogy, hogy ilyen, például, ahogy te így bejöttél ebbe az egész versenyzésbe, hogy például, amit említettél, az a nem éppen mindennapi kerékpárral megnyerted a versenyt. Nem. Én sokszor szóval ezek valóban hogy... gyönyörű pillanatai, így visszagondolva a dolognak. Így, igen. Hát két kiemelkedő dolog volt az életemben. Végül is alapvetően az egyik az egy hazai jellegű dolog, amikor, és ez a fénykép nincsen, sosem jutott hozzám, és egyszer a rendőrség szendekezésére bocsájtaná, ha van archívum, boldog lennék. Valamikor 78 tájéken egyszer 84-el bemértek a Pelényinél. És akkor 10 évig ebben rettentették el átlag az MHS, négy volt még Ati MHS, stb. Uh-huh. Az oktatók, az autós tanulókat, hogy hát azért kerékpáros nem kell lennézni, mert esetleg, uh-huh, ugye, mint látjuk a képen, 84 is be voltam mérve. Egy utolsó sprintedés volt a Konráddal, ketten voltunk, ő motorral fölvezette nekem a városban, na még egy Csabikán sprinte, megláttuk a trafipaxot, ő rálépett a fékre a motoron, én meg úgy maradtam. Uh-huh. Úgyhogy... ez nehéz lett volna olyan gyorsan vele. Ja, mondtam, mit is kérdeztél, bocsáss meg, tehát mire voltam büszke, meg mi szerettem. Igen, mi az, amire a legjobban visszaemlékszem? Én megmondom őszintén, hogy érdekes bringás voltam, szerintem ezt sokan nem is gondolnák, én ezt elmondom, ezt a nagy titkot. Bocsánat, közben. 10 évig szenvedtem a bringánt, ez egy jó erős 10 évet, és ebből minden esetben mondjuk volt egy 160 kilométeres verseny, kötelező érvényének tartottam, hogy le kell teljesíteni a 160 kilométert, de valójában ebből engem csak az utolsó 200 méter érdekelt. Uh-huh. Tehát én végig szenvedtem, azt a 160 kilométert mínusz 200 ugye, métert levonva, és alig váltam utolsó 200 métert, hogy elcipelnek vonalig, hogy ott meg tudjam mutatni, mi van, és hát látványosan meg tudtam mutatni, tehát ezt tartotta bennem a lelket, ezért nem tudtam abba hagyni. Egyébként talán többször lehet, hogy abba is hagytam volna, mert ez nagyon sok edzés volt, nagy kínlódás volt. A szexádi versenyek itt a háztömb körüli meg ez. Az is egy új véletemlesztés. Egy véletemlesztés volt, így van az embernek, amikor már ugye elfáradt. Ezt földobott egyébként az itthoni siker? Hogyne. És az itt emlékszerre talán nagyon látványos versenyek, igen, voltak ezek. Tehát... nagyon sok ezer ember ünnepel. Igen. Egy befutó után. Ez gondolom nagyon jó érzés lehet. Jó érzés, úgy van. Menjünk tovább a fotókba. Átmentük a vonalon, hát szinte nem is hallottam olyan semmit, csak a sikítást. Most egy olyan fotó, amit már ugye pár szóba érintettünk, az olimpia. Ez egy olimpiai fotó. Erről nem szívesen beszélek, bár azt lehet mondani, hogy könnyedén jutottam ki tényleg. Ez a moszkvai olimpia volt? Igen, abba hagytam a sportot, aztán elmentem katonának, kicsit zűrös volt, nem mindenki akart ezt, hogy így legyen, mint a sportág részéről gondoltam, a család részéről, és én is aztán nem úgy jött ki a válogatott, nem volt igazán jó a csapat, sajnos, hogy mondjam, hogy a válogatott, úgy érezték, hogy szükség van a bakára. Én vállaltam, és végül is pár hónapot edzettem, és megfutottam a szintet, sajnos a csapatból egyedül futottam meg csak a szintet, tehát igazából az eredmény az nem rajtam múlott, mert egy 4-es csapatba vettem részt, amiből 3, hát nem annyira volt jó, mint ahogy kellett volna. Így boldogság volt az olimpiai, kijutottam, de inkább élmény volt, mint eredmény, sajnos. Ez megint egy olyan fotó, csak kicsit későbbről, mint amit említettél, beszoktál szaladni a fotóshoz, és akkor ez egy kicsit szomorú kép. Nem tudom, mi volt a aktualitása, arra emlékszem, hogy kicsit bánatosabb voltam, de hogy miért, nem tudom, betettem, hogy legyen egy ilyen is. Sokszor vagy egyébként ilyen? Hát... vagy voltál? Én általában, hogyha bajom van, akkor ma már inkább csendben vagyok. Tehát képes vagyok nem beszélni egész nap. Mert itt végül amit aztán bepótolok azért, ahogy mondjam. Az arc mondjuk rendesen. Azt fejezi ki. Igen. Hogy egy kicsit szomorú vagy, vagy bánatos. Igen. Tehát én nagyon sokat, én meditatív emberből sokat. Ma is hagyod, hogy kijön az arcodra? Hogyne. A feleségem a telefonon megérzi egyből, hogyha valami van. Aha, nem tudok hazudni, nem is kell, nincs miért. De hangom alapján lehet érezni, baj van. Amit én mindig megoldok egyébként, más bevonása nélkül, hogyha lehet. De hamar hatnám lelkileg a rossz. Most egy madáretetőre mászik föl. Igen, ez a természet Csabi szeretet. Gyerek. Ez a természet szeretet. Nem tudom, mennyire látszik ez a picit. Igen, ez egy próbálom mozgatni. Igen, így van. Most többet látunk. Most itt legalábbis körvonalazódik a dolog. Így van, elmondom, itt valami csóri kis madárnak az anyukája elment. Kiestek a fészekből a picikék. Én csináltam gyorsan neki egy kis madáretetőt, beadtam, és hát szorgalmasan
észrevétlenül hordtam a szúnyogot, meg a mindenfélét neki, de nem megmutatva az ábrázatomat, mert meglátják, hogy nem jövök az anyjuk, akkor még megállunk a fejlődésre. Egyközben átszáztad magad. Aztán elpusztultak szegények, tehát nem volt esélyem, de próbáltam. Lehet, hogy nem jókat adtál. Nem, ezt egy délelőtt tesztöveltem, ezt madáretetet, és hogy mászkáltam fölre. Hát a művészi értékeket mutató kép, ez csak egy ilyen közben eső. Madarak után egy kis művészet. Igen, Trabant. Ezzel akartam indulni a kis pasztikai biennálén. Guncsizma Trabant Etén című. Hogy kerül a Csizma Trabantra címmel, ugye? Így van. Ez csak úgy. Ez a szövegbe készült. Szabadon. Valami idétlen családtag lefényképezett engem. Itt a következő kép mennék katonának. És ez mielőtt be voltak katonának, akkor készült ez igen, a fotó? Vidám voltam, hogy végre mehetek katonának, ugyanis azzal fenyegettek, hogy 28 éves koromig nem lesz a katona, és tudták, hogy ebben lehet is egy kicsit zsarolni, már illetékesek. Én is tudtam, én család szerető ember vagyok, és én szerettem valami nem a családot alapítani. Itt az látszik, hogy még apukám kikérdett a szőlőbe, hogy a kis olyan kicsikét kapád meg a gazt. Na most el lehet gondolkodni a kép láttán, de lehet látni, hogy a gaz az olyan 20-30 centivel megelőzte a szőlőt magasságba. Úgyhogy nem igazán értettem a gazdasághoz annyira, hogy szerettem volna. Talán irányító szerepet szívesebben vállaltál volna. Nem szeretett dolgot egyébként komolyan, csak van a dolgok, amik nem. Nem áll hozzád közel igazán. Szoktam mondani, hogy nem adja ki, igen. Na nézzünk tovább egy fotót. Valami alkatrészekkel vagy itt. Na hát ez egy olyan kép, amit hamar el kell venni, csak ebben azt akartam mutatni, hogy én az ezermester? Ezerkezű vagyok. Ezerkezű vagyok, így van. Igen, itt most jönnek olyan fotók még, amit megyek elébe egy picit a dolgoknak, hogy te mi mindent csináltál. Most ja, sokat egyébként. És én egymás mellé teszem ezt a két fotót, és akkor itt mindjárt többet mond a kedves nézőknek, hogy mi mindenre képes a Pálinkás Csaba, hogyha ezermesterkedik egyébként. Ez csak úgy hirtelen kézbe esett, kisfiam nagyon rossz szalvó volt, és mindig félt. És nem tudtam semmiféle legendát kitalálni neki, hogy most mitől tudna nyugodtan aludni, és kitaláltam, hogy nekem kell csinálnom egy meseágyat. És ez szintén épp annyira csórok voltunk, feleségem egy ifjú házasok, hogy bizony bontott zsalú deszkából kellett saját kezileg kifaradnom, kigyalulnom. Nem lehet látni most a képet. Mindjárt látszik majd. Szóval itt van, hát egy kicsit igen nézem. De ott van az ágy, igen. És ott van egy lámpa. Egy nagyon kedves, szerintem az IKEA-ba se lehetett volna akkor szebbet kapni. Egy natur kis skandináv jellegű ágy. És ezt hol tanultak? Tehát most az ember ezzel mesterkedik. Szeretett, én megálmodtam, kinéztem a mesekönyvből a gyereknek, hogy nem tetszik az ágy? Tetszik, jó. Leültem és két nap alatt összehoztam. De ezt komolyan mondom, egy napig vettem a cementet a deszkáról. Tudod, másnap meg elkezdtem faradni, csiszolni. Ez meg egy kézzel vart lámpárnyő részmunkával egybe egyesítve, mert régi módi vagyok. És ma is csinálsz még ilyeneket? Tehát kiéled ezt csinálnék, a fajta? De én ezt esetben ilyen antik másolatokat csinálnék. De nincs rá lehetőség és idő. Bár komoly gépeket gyártottam egyébként ehhez. Szintén. Tehát tényleg ez szerszámok is kellettek azért, mert az ember ezt csak úgy nem tudja megcsinálni. Ez a kisfiam, amikor nem volt pénzük, őt akartam beküldeni a bamba, de aztán azt mondták, hogy így ne. Zorro szerelésben. Itt ne. Nem volt símaszk. Igen. Igen, ezt teljesen én vartam egyébként. Ez van is. 10 végig vartam körülbelül hobbiból, mert rákényszerültünk. Gyereknek évekig én vartam a gönceit. Hát a szemüveget nem én vartam. Ez valami kész vásári termék volt. Aztán a feleségem, akivel megmondom őszintén, nagyon jól jártam. Én nem hiszem, hogy annyira jól lett volna velem, de tényleg végtelen szerencsés vagyok. Én ilyet álmodtam meg, én az a ritka boldog emberek közé tartozhatom, hogy tartozok, aki azt mondhatja, hogy hát azt kapta, akit szeretett volna. Még nem látszik a kép, de meg fog jönni ez is idővel. Közben készítem a következőt. Így van, itt van már nálam a következő. 6 vagy 7 éves házasok vagyunk egyébként, tehát fiatalon házasodtunk össze. Azért térjünk arra vissza, hogy te egy ideig azért a sport miatt igen népszerű voltál, körülvett egy nagy népszerűség. Aztán önszántadból, te teljesen kivontad magad ebből az irányból. Azért ezt valahogy meg kellett élni, ezt hogy élted meg? Hát nagyon rosszul. Nagyon rosszul, mert
alapvetően mindig eredményhajtó típusú ember voltam. Eléggé fanatikus, sarkos gyerek vagyok, és nehéz volt felfogni, milyen az, ami nem eredménnyel mérhető. Nem tudtam, mit fogok dolgozni, azt úgy éreztem, hogy sok mindez... És nem akartál sport környékén maradni semmi esetre sem? Nem biztattak. Elvártad volna? Vagy szóval kellett volna? Inkább úgy mondom, hogy kellett volna? Ha hatottak volna rám, akkor biztos vagyok benne, hogy majd egy komolyabb sportegyesületnek lenni talán a vezetője, és úgy értem, hogy jól csinálnám a munkámat, mert egyébként nagyon szeretek jól dolgozni. Nem úgy alakult, nem volt rá igény, valószínűleg azért, mert kis sértődés volt abból, hogy én fölálltam, és lemertem tenni a bringát úgy, ahogy van. Nem baj, hogy nem így alakult, megmondom őszintén. Tehát én most egy új hobbit találtam. Igen, az az igazság, hogy időközben nagyon szorít minket az óra. Vége van. Mindjárt. Hogy nem sok fotóra van már idő, viszont azt abszolút nem akartam kihagyni, hogy azért itt a rádióról nem hoztál, arról, amit csinálsz. Említetted, hogy a hobbit, bár attól több ez, amint mindannyian tudjuk. Igen, szóval erről nem hoztál ugyan fotót, de ezt muszáj érinteni, ezt a dolgot. Tehát azt hiszem, hogy teljesen megváltozott az életed. Tehát volt egy olyan időszakod, amikor itt ezt a fotót láttuk, hogy itt a parkban össze kicsivel, hogy azért egy kicsit szenvedsz magaddal. Igen. A hobbidnak éltél, annak a hobbidnak, hogy ágyat csinált, a lámpát csinált, igen, a barkácsot. Igen, de senki nem mondta azt, hogy te, mit tudom, erre és erre van a tehetség, hogy gyere. Senki nem mondta, és akkor... És akkor megtaláltad magad? Tehát neked ez egy olyan lehetőség volt, hogy bekerültél ebbe a vonalba, a rádiózás, hogy itt most megtaláltad azt a Pálinkás Csabát, akit mondjuk szerettél volna? Hát igen, ez lehet a bringának a folytatása, azt hiszem. Tehát egyébként hogy mondjam el, hogy szerencsés vagyok. Itt hogy méred a teljesítményben? Mondtad, hogy neked szükséged van arra, hogy olyan tevékenységed legyen, vagy csinálj, ahol valamiféle teljesítményt tudjál mérni. Megmondom. Itt hogy méred? Az, hogy 5 év után végigmegyek a városba, és nem merem azt mondani, hogy mutatóban se szól más. Inkább azt mondom, hogy dominánsan szinte mindenütt jelen pillanatban mi szólunk minden üzletben, szinte. És ez az eredmény. Ez komoly eredmény. Ez mondjuk egy ugyanolyan kitartásnak és hajtásnak. Hogyne. Tulajdonítható, mint amit te a kerékpározásban elértél? Igen, tehát hiába érek el. Tehát az a szemlélet? Ugyanaz. Tehát hiába, tehát igazából mindig, ha bármibe kezdeni bele az életbe, úgy lenne esélyem arra, hogy lenne sikerem, mert én, ha valamibe belekezdek, csak azért kezdek bele, mert szeretem. Ha szeretek csinálni valamit, azt én bolond módon tudom csinálni. Tehát egyszerűen az ellenfél, abban kell számolja minden esetben, ez a szomorúság elleni sapka, és ezt lehet látni következőképpen, hogy milyen vidám verzióban. Tehát ezért tehát sapka, a szomorúság elleni sapka. Így van. De kell elő tudni egyébként, hogy ezért már egy pasi $100 akart adni. Miből van ez a sapka? Ez valami gusztustalan műanyag műszálas, nem tudom, valami rettenetes. De ezt nem te csináltad. Elmondom, hogy ezt egy amerikai ilyen vöröskeresztes valami egységcsomagból kibányáztam egyszer, megtetszett. És én most megpróbálom rácsúsztatni azt a fotót, ami ennek a vidám változata. Hát egy napszemben kiegészítésben már is ugye a kollekció ilyen, teljes. Nem piskolta a dolog. És hát lehet látni, hogy tehát a gyönyör érzete megjelent az arcomon. Én azt hiszem, hogy itt most a mi idő bőven lejárt itt a mai adásban. Van még nálad egy-két kép, de ezt most nem mutatjuk meg, jó, majd a következőben. Nem, semmi van itt sem. Viszont maradjon meg a nézőkben az a fotó rólad, hogy azért egy picit belekukkanthatunk az életedbe, és hogy az a fajta optimizmus és az a fajta könnyedség, vidámság, ami ezen az utolsó képen volt látható, amikor azzal a sapkával együtt és a szemüveggel együtt egyfajta látásmódot tükröz. Köszönöm, hogy megosztottad velünk a fotóidat. Kedves nézőink, ez volt a fotóalbum mai adása. A viszontlátásra!